Köszöntök mindent az 50. Erdővízkupa futóversenyen. El kell mondjuk azt, hogy ez a legöregebb, legrégebbi futóverseny Romániában, ami amatőr futóverseny. Itt van az a tanár úr, aki indította 74-ben a futóversenyt. Kövér Sándor tanár úrt megkérem lépjen elő, ő volt a kezdeményező, egy nagy tapsot kérünk az első verseny megszervezőjét. Ugyancsak kérjük Barta tanár úrt, aki segítője volt, együtt dolgoztak. Itt van, neki is kérjük egy nagy tapsot. És kérjük a tanfegyőrünket is, aki számos éven keresztül segített a munkákat. Itt van, megtisztelt újra jelenlétével. Köszönjük szépen! És nem különben köszöntjük a versenyzőket, köszönjük, hogy eljöttetek ebben a rossz időben, ahogyan a tanároknak is, szülőknek is, akik megjelentek. Mindenkinek jó versenyzést kívánunk, vigyázzunk a sportszerű versenyzésre, egymást nem szabad taszítani, lökni, akasztani, aki ilyesmit csinál, sajnos ki kell zárjuk a versenyből. Ha valaki nem jó korosztályba fut, az is ki lesz zárva a versenyből. A táblákra fel van írva láthatóan, hogy milyen korcsoport, tessék megnézni, indulás előtt is még ellenőrizzük le, hogy minden rendben van. Ugye az első Erdővízkupa futóverseny az 1973-74-es tanévben volt megrendezve. Azóta megszakítás nélkül folyik, kivétel ez a Covid-os év volt, 2020-as, amikor nekünk ugye nem lehetett versenyeket tartani. A mai nap 166 versenyző volt, ugye esős idő volt, de így is elég szép számban megjelentek versenyzők. A távolságok azok évek óta változatlanok. Először 4 kategórián belül volt a verseny, a 91-ben, amikor 91-ben vannak első statisztikák, amikor ilyen kimutatások, amikor meg volt szervezve a verseny. Az előtte levő évekről nem maradt nekünk írásos dokumentum. Attól errefelé összerendeztem írcsomókba a dokumentumokat, és minden évnek megvannak a győztesei, sőt az egész lista megvan, aki befutott. Minden évben van nyílt kategória, csak nem minden évben van versenyző. Most például az idén sem volt, tavaly volt, tavaly előtt volt, az idén nem volt. Valószínűleg a rossz idő miatt nem volt, de majdnem minden évben volt Open kategória. Érdekesség ennek az Open kategóriának, hogy valamikor még mi a testkönyv tanárok is, egy része is lefuttuk ezt a távot. Emlékszem, egy jó pár évvel ezelőtt, én magam is futtam a verseny végén, lefuttuk a távot. Autóbusszal gyorsan levittek, és mi visszafuttunk a távon a város alsó végítől. Nem tudom, hogy a mai versenyen nem néztem meg még a statisztikákat, hogy mindegyik településég képviselték-e magukat, de általában igen. Hát általában igen, időnként vannak kivételek, hogy valamelyik iskolától nem jönnek, mert valószínűleg az történik olyan, hogy a testtanútanárnak éppen valami olyan problémája, hogy nem tud eljönni. És akkor nincs, aki gyereket elhozza, emiatt akkor elmarad, hogy az iskola nem fog tudni jönni. De másképpen azért igyekeznek a tanárok is, és jönnek a gyerekek is. Ezek a diákok, akik itt győznek, azok a megyei futóversenyen is sok esetben dobogón végeznek. Tehát, ha nem is nyerik meg a versenyt, de dobogón vagy dobogó közben végeznek. Tehát ez a verseny az annyira erős, hogy már a megyei verseny, nem azt mondom, hogy erősebb, mint a megyei iskolás futóverseny, de aki itt jó eredményt ér, az ott is jó eséllyel számíthat arra, hogy felkerül a dobogóra, vagy dobogó közelben végez. Volt olyan év is, amikor megnyertük, tehát egyik-másik korosztályban megnyertük, országoson is voltak diákjaink az évek alatt többször is, úgyhogy megnyerték a megyei versenyt. Miután megnyerték az Erdővízkupát, megnyerte a megyeit, majd elkerült az országos futóversenyre is a gyerek. Konsza Gyöngyvérnek hívtak, igen, de mások is voltak, mert itt Dénes Domokos, aki bardoci születésű, bardoci iskolába járt annak idején, vagy olasz telekről Fodor Piroska, ő is nagyon eredményeket ért el annak idején, és még mások is. Volt egy tanárnevezető, emlékszem, egy tanárnevezető lányka, aki Köpeci volt, az is országosan is jó eredményt ért el, vagy Vojko Róbert, ő baróti születésű tanuló, ez is országoson volt, tehát elég sokan azért elkerültek az országosig is. Az igazság azt, hogy nem is gondolkozom ezzel, hogy fontos vagy nem fontos. Ez már olyan, mint egy hagyomány, ez majdnem kötelező, hogy megszervezzük a versenyt. Ezen kívül pedig ugye azt én testnevetanárként
próbálom elérni, hogy mozgassam a gyerekeket mindenféleképpen. Úgy futóversenyek szervezéssel, sportjátékok, labdajátékok szervezésével, illetve irányításával, hogy mozogjanak a gyerekek, tehát szokják meg a rendszeres mozgást. Persze ez egyetlen egy futóverseny, ez nem rendszer. Akkor lenne rendszer, hogyha a gyerek tudatosan készülne, esetleg a szüleivel, otthon elmennének futni közben. Hallottam, volt erre is példa, hogy bizonyos tanítványaink édesapjukkal az elmúlt napokban elmentek futni. Tehát, a lényeg az, hogy hozzá szoktassuk, hogy fussanak a gyerekek, hogy mozogjanak. Most ebben az esetben fussanak, mert hogy futóversenyről beszélünk. Tehát elsősorban hálás vagyok, hogy itt lehetek, és volt, aki tovább vitte ezt a hagyományt, mert most már hagyomány, és 50 évet megért, meglepett a torta, születésnap, de hogy született akkor a gyerek? Tehát idáig nem mondtam soha el. Én 5 évet atlétizáltam, benne voltam 2 évet az országos ifjúsági válogatottba, és Krajován voltam leigazolva, és 1970-ben felkértek, hogy cseréljek nevet, az Alexandrot kicseréltem Sándorra. És akkor megfogadtam, hogy atlétika edző leszek. Kihelyeztek, beindult Olcemen a megsegítő iskola, amúgy a mellékszakon gyógytornász, és oda voltam kihelyezve. Ott nem volt sok órám, mert a gyógytornával kevés, 13 gyerek volt. Azt mondták, hogy az olcemi iskola fel fog jönni Barótra, mert a bányát bezárják, és az iroda helyiségbe fogják hozni a megsegítő iskolát. És felküldtek, hogy várjon, hogy jöjjön az olcemi iskola, ami mai napig is várja, hogy ide érkezzen. Feljöttem ide, most mondta itt Imre ma, hogy személyesen kért Boda igazgató úr, hogy én jöjjek fel, mivel azelőtt egy évharmadot a 7-es iskolába Kutasi Lászlónál helyettesítettem, és ott csináltam egy atlétika csoportot, erre felfigyeltek, és amikor felértem ide, Demeter Miki volt a tanfelügyelő, és kiegészítette a katedrát 6 órával, ami a Sepsiszentgyörgyi Sportiskolához tartozott. Így megalakítottam a csoportot, de hogy tudjak válogatni, gondoltam, hogy a környező falvakból is jó lenne megismerni a gyerekeket, kéne valamit csinálni. A keserű kertbe tartottuk az edzéseket, láttam, milyen jó hely az ilyen terepfutásnak, és meglepetésemre minden faluból hoztak gyerekeket, és így 1974. októberében megszerveztük Imrével együtt, mert ő kollégám volt, az első Erdővidék kupát. 2 évet tevékenykedtem itt, utána áthelyeztek Kézdivásárhelyre, ott volt a legerősebb atlétikai központ, és utána visszajöttünk a gyerekekkel, és élmény volt nekem az, már itt János említette, mikor Turóci Anikó országos bajnok volt, eljön ide versenyre, és egy baconi csinódról kislány, Konsza Gyöngyi, legalább egy olyan 15 méterrel megverte. És akkor sikerült Gyöngyit elvinni Kézdivásárhelyre, többszörös országos bajnok volt, válogatott, és azt hiszem a legnagyobb felfedezettje volt ennek a versenynek.
emlékszem arra, hogy az igazgató úr majdnem minden héten kétszer jár be Szentgyőrre azért, hogy kiharcolja, nem tudom honnan ismert téged annyira, de azt mondta nekem, Kövér Sándor kell, és mindenkinek a közreműködésével sikerült az, hogy ténylegesen téged ide kihelyeztek, örvendünk annak, együtt egy évet nagyon szépet eltöltöttünk. Én is atlétika szakos lévén, ugye valamikor távugró edzéseket csináltam a főiskolába, és országos 6. helyet dicsekedhetem. Én is ugye 7 méter 12 centiméterrel. Na, itt nem sikerült az, hogy hirtelennyibe bekapcsolódjak az atlétikai tevékenységbe, de neki fogtam, és volt egy olyan gyermeksereg, aki nagyon jó volt labdajátékban. Ácsiékről van szó, ugye az a korosztály tényleg egy olyan korosztály volt, hogy mindenben szenzációs volt, és történt az, hogy a megyét tönkrevertük volna, de hát ezt nem akarták. A pártaktivista, aki volt ezen a bizonyos versenyen, közben szólott, és úgy kellett bíráskodni, hogy a végén nálunk 3 foros előny 1 perc alatt elfogyott, és egy góllal megnyerte az ellenfél, mert 3 embert hirtelennyire kitettek, még engemet is a teremből. Aztán utána visszamentem, és valamiket mondtam én a pártaktivista elvtársnak, hogy kijöttek, és egy nagy gyűlés lett, és történetesen ezért hagytam itt én Barótot, mert az egész tanári karból 3 ember állt mellettem, a többi lesütötte a fejét, még az igazgató úr is. Így került az, hogy te folytattad tovább itt Baróton, és én kimentem 16 évig Bardocra. Bardocon is voltak eredmények, például itt van ez a férjét, akkoriban tudja, hogy országos bajnokságra is ment pontosan mezei futásból, innen került ki pontosan az Erdővidék kupából. Aztán ugye a változás után visszakerültünk a Baróti Liceumba, Dimény tanár úrral, igazgató úrral, és a feleségével együtt, hirtelenjében, mert innen mind eltávoztak Magyarországra az akkori tanárok. Kolumbán, akkor BC, és Béla és úgy. Tehát mind elmentek, és akkor ugye rendbe kellett tenni a baróti sportot, sikerült nekünk nagyjából, köszönhető, hogy igazgató úr lett, ugye, és akkor köszönhetőleg annak, hogy akkor hirtelenjében Máté Sándort magam mellé ragadtam, elment és elvégezte a testnevelési főiskola, vagy mi volt, vagy egyetem, nem tudom mit, Brassóba, visszakerült Barótra, és azóta együtt dolgozunk, és úgy értünk el eredményeket, ezt elmerem mondani, hogy ő termelte fel nekem a 8. osztályból a 9-be az embereket, az anyagokat, és utána ténylegesen nagyon szép eredményeket értünk el. Úgy futóversenyben, mint a labdajátékokban. Én nagyon büszke voltam egész pályafutásom alatt, hogy van egy olyan erdővidéki verseny, amely közelít az 50 évhez. Megszakítás nélkül. És talán ezt emelném ki. Tehát egy adott pillanatban egy jó ötlet, ami ugye éppen olyan volt, hogy akkor a sportiskolákra tevődött a nagyobb hangsúly, hogy tulajdonképpen a teljesítmény sportot generálja, de ennek hogy van, ráhatása volt az egész erdővidéki sportra. Mert ugye, hogy az iskolák is bekerültek, az azt jelentette, hogy találkoztak a úgymond amatőr sportolók, az
a teljesítménysportolókkal. És ebből látta azt, hogy jó, én megnyerem azt a Pionír kupa futóversenyt, de emellett én nem vagyok. Nekem vagy többet kell dolgozni, vagy jobban oda kell figyelni, de valami más kellene. Na, elég az, hogy ugye ezek szépen minden évben megrendeződtek. Amikor a 90-es fordulat hozta azt, hogy Erdővidék testnevelés szakosok nélkül maradt. És azt így ezen a kezemen fel tudom számolni, hogy hányan maradtunk szakképzett testnevelő tanárok, mert abban egyetértek, hogy egy része vette a könnyebbet. Én nem akarom sérteni egyetlen kollégámat sem, aki úgy gondolta, hogy Magyarországon tudja a pályafutását ki teljesíteni. De el kell mondjam, hogy nagyon sok román kolléga is elment. Ebből egyesek becsületesen elmondták, hogy ők bizony itt jól érezték magukat, és elmentek, azóta is kapcsolatban vagyunk. Voltak olyanok is, akik bizony nem azt mondták, hogy milyen jól érezték maguk, milyen jó szakmaiság van az erdővidéki módszertani körbe. Abban az időben engem neveztek ki, mert nem volt már testnevelő tanfelügyelő, és akkor én voltam az is, a módszertani köri vezető, de tényleg nagyon jó területi munka folyt. És hát úgy jó volt, mert minden verseny meg volt szervezve, le volt bontva, minden iskola szerepelt. Tehát volt egy nagyon jó élet, sportélet. És ez annyira volt ez a mezei futóverseny, hogy nem is kellett mondani, amikor következett október eleje, már mindenki tudta, hogy ebből egyszer Erdővidék kupa. A futóversenyek után mindig leültünk, mindig megbeszéltünk dolgokat, terveztünk, megbeszéltük, hogy bizonyos dolgokat éppen hogy lehet kivédeni, mert sokat kellett kivédeni a pályafutásunk során. Kezdtünk bővülni is, mert közben a kollégák megmaradtak a posztokon, és elvégezték az egyetemeket, és most hála az Istennek sok szakemberünk van. Úgyhogy én erre nagyon büszke vagyok. Végülis én nem tudom, hogy ehhez én mivel járultam hozzá, de úgy érzem, valamivel igen. Úgy érzem. És én nagyon fontosnak tartom, hogy Sándor említette, hogy milyen jó volt, hogy kaptak ők útmutatást, meg együtt dolgoztunk, és minden. Milyen jó volt. Most éppen az áll fenn, hogy nagyon sok fiatal van, akit nem is ismerek személyesen, de úgyis megismerem, és egy adott pillanatban van, akire támaszkodjanak, van, akitől kapjanak egy lökést, egy támogatást, mert mikor az egyetemet elvégezzük, az még nem azt jelenti, hogy fel is készültünk a pályára. Még nagyon-nagyon sokat kell tanulni, nagyon sokat kell tapasztalni, mert ha tudunk valamit, és tapasztalatunk nincs, akkor bizony döcög a szekér. Nagyon. Tehát a tapasztalatot nagyon össze kell hangolni a naprakész tudással. És akkor van előrelépés. Na most azt is kihangsúlyoznám, hogy a testnevelés az egy tudomány. A sport az egy tudomány. Sokat harcoltunk, hogy ne úgy kezeljék az oktatásba a testnevelés, mint a legutolsó tantárgy. Ezután már csak a magaviselet jön, de hát azzal most nem is foglalkoznak, hogy hányas a magaviseletük. Ez egy másik kérdés, de ezt tudni kell. És akkor itt jönnek azok a dolgok, hogy vajon miért nincs eredmény, vajon miért nem működik a foci csapat, vajon miért nincsen atlétikában eredményünk, azért, mert ahhoz kell érteni. És aki erre nem készült fel, az nem tudja csinálni. És amikor az egyetemet elvégeztem, még sokat kell tanulni. Ez a legrégebbi
amatőr futóverseny az országban. Tehát ez nagy dolog. A futóverseny 50 évvel ezelőtt Kövér tanár úr kezdeményezéssel szervezték először meg. Ő volt az egyik szervező, a másik, ha jól tudom, Barta tanár úr. A tanár úr az 50 éves évfordulónkra külön díjjal létezett. Most megkérem, hogy adja azt a külön díjakat. 50 évvel ezelőtt, szintén egy ilyen októberi napon, csak sütött a nap, ezért nagyon örvendek, hogy ilyen nagy számban az időjárás ellenére is részt vettetek. Megszerveztük a Keserű kertben az első erdővidéki futóversenyt. Amikor a 30. futóverseny volt, a személyes érmemet, amit előre 1967-ben nyertem az országos versenyen, a 30. befutónak adtam át. Most szintén szeretném az 50. beérkezőnek egy érmet adni, és ez nem más, mint Lázár Ilona. Annyit jeltek, hogy egy erdővidék könyv jelent meg Kis Zoli bácsi által, annak fekete, piros a csikozata könyv, ezért választottam ezt az érmet. Akkor nem lehetett ennyi érem, nem lehetett diploma, nem lehetett kupa, tehát nem is lehetett a kereskedelemre se kapni. És az első díjak, amit átadtunk, az iskola tanulói Barta keresztemes könyvjelzőköt, egy kupa volt rajta, és írta első, második, harmadik hely. Sajnos, hogy ebből nincsen nekem példány, de viszont van, amit 1975-ben készítettek, és ezt adtuk át, ezért nincs rajta első, második, harmadik hely. Egy kicsi selejt, kimentek a diákok a varrásnál, ezért megmaradt nekem, és én ezt azt szeretném adni a szervezőknek. Szintén indítottam Sepsiszentgyörgyön egy versenyt, az Állajos emlékverseny. Amikor nyugdíjba vonultam, kaptam egy kupát tőlük, és én úgy gondoltam, hogy a legjobb hely, ahol megőrződik továbbra, és még 50 évet megszervezik a erdővidéki kupát, a Baróti Testnevelési Katedrának adományozom ezt a kupát. Akkor további sok szerencsét, segítséget mindenkinek. Köszönjük szépen, tanár! Köszönjük szépen Kövér Sándor tanár úrnak, mint ahogy mondtam, azt is, hogy egyáltalán valamikor 74-ben elkezdte a versenyt, amit mi kötelességünknek éreztünk és folytattunk azóta is. Én inkább egy-két adatot szeretnék közölni a futóversennyel kapcsolatos, de azelőtt még egyszer meg akarom mindenkinek köszönni a segítségét. Én most nem említek így név szerint, nem említek többet senkit, de csapat nélkül, támogatás nélkül nem működnek ezek a dolgok. Tehát ezek a rendezvényeket csak akkor lehet megtartani és jól végbevinni a dolgokat, hogyha csapat van. Na most el kell mondjam azt, hogy erdővidéken a módszertani körünk csapatként működik, és minden évben ezt a futóversenyt azért tudjuk zökkenőmentesen igazából megtartani, mert van egy jó csapat, mert mindenki tudja a dolgát. Mert amikor már rájönnek, ma reggel is ez volt, ugye, aki ott volt, látta. Amikor rájönnek már a kollégák, tudják már nagyjából mit fognak csinálni, és mindig segítenek, tehát mindenki. Ugye volt olyan, aki már régebb, tehát valamikor itt tanított, Tünde, Elza, akik most nem Baróton tanítanak, de akkortól mostanig mindig működött ez a csapat. A másik dolog pedig volt, akitől tanulni, volt, akitől átvenni a hagyományt, és volt, akinek egyszerűen volt, akitől megtanulni ezeket az versenyszervezéseket, mert ahogy igazgató úr mondta, bizony sok mindent tanítanak az egyetemen, de nem mindent. Nem mindent.
tapasztalatra nagy szükség van. A tapasztalat elődökre nagy szükség van. És hál' Istennek nekünk ez megadatott. És itt elmondanám, Barta tanár úr, akikkel közvetlenebbül dolgoztunk, tehát közvetlen kapcsolatban voltunk, Dimény János tanár úr, felesége, Dimény Olga, és bizony József Gellért is, akit ő is nagyon sok, most nincs itt, nem tudott eljönni, de őtől is nagyon sok mindent tanultunk. Tehát ezt akartam kifejezni, hogy fontos a csapat. Hallatszott, hogy kezdetben ugye válogatásként indult a verseny, tehát hogy válogassuk ki a legjobb versenyzőket a sportiskolának. Ez rendben volt, ez működött 91-ig, 91-től már úgy tartottuk a versenyeket, hogy csak kimondottan a erdővidéki iskoláknak tartottuk a versenyeket, mert ugye az történt, hogy jöttek a sportiskolás gyerekek Medgyesről, Szerteszentgyőrről, bárhonnan az országból, és az erdővidéki tanulók, mivel hogy azok nem voltak edzésben, nem jutottak szóhoz, illetve nem tudtak egy díjat sem nyerni. Amikor erre rájöttünk, akkor 91-től már csak erdővidékekről szólt a verseny, de mindig volt egy korosztály, az úgynevezett open, vagyis a nyílt korcsoport, ahol bárki rajta állhatott. Tehát utána is voltak, időnként voltak versenyzőink, akik más vidékről jöttek. Igen, tehát az 92-től volt kezdetben 4 kategóriában folyt a verseny, ez 96-ig volt. Még hogyha úgy visszamegyünk az időben, 94-ben volt, amikor Kövér Sándor tanár úr díjazott, a leírásokban megvan, akkor is itt volt ön tanár úr díjazott. 97-től 6 kategóriába folytak a versenyzők, lejjebb mentünk, tehát kisebb, fiatal versenyzőknek is volt, illetve bejöttek ezek az open kategóriák, amikről beszéltünk. Megünnepeltük Barút 775 éves évfordulóját 1999-ben. 2004-ben Kolumban Attila tanár úr, aki sokáig ugye vezette ezt a versenyt annak idején, itt volt díjazott. Akkor indult el az is, amikor kezdtük a kerékpárokat kisorsolni verseny után, azért, hogy a versenyzői kedvet fokozzuk. Hogy az történt, hogy 2001-ben volt 840 versenyzők. Miért volt 840 versenyzők? Ezt egy kicsit úgy restelem elmondani, azért meg kényszerítettük a diákokat. Emlékeztek, kollégák? Aki nem jött, az 4-es kapott testnevelésből. És akkor aztán kezdtünk ott gondolkozni, volt aki azért ellenkezett is ebben, szülők, nem tudom mi, kezdtünk gondolkozni, hogy mi legyen. Na most változtatni kellett. Más motivációkat kellett keressünk, hogy változtak a korok, más motiváció kellett. Behoztuk azt, hogy kerékpárt sorsolunk ki, és későbbi években bejött azt, hogy ugye csak a kerékpár az nem volt elég, mert egy versenyző megnyert, és a többiek szegények szomorkodtak. Akkor ugye utána bevolt, hogy nagyjából annyi tombolatárgyat sorsoltunk ki, annyi versenyzőt vártunk. Volt, hogy igazgató úr futott, még hozott 10 füzetet, mert nem volt elég a tombolatárgy, emlékszem. Na most fontos volt az a gyerekek, mert ma is kérdezték, hogy elmarad a tombolázás. Mondtuk, hogy elmarad, a mai nap elmarad a tombolázás, de jövőben lehet, hogy megint kell tombolázás legyen, mert hogy ezt is várják, mint ahogy várják a jó teját is. Ugye volt, aki azt mondta, hogy olyan finom az a teja, mindig az erdőkön, ő azért jön versenyezni, mert nagyon finom a teja. Na, tehát sok motivációs tényező van, mi még szoktuk büntetni azzal a diákokat, hogy 10-est adunk, akkor eljön versenyre, de már 4-est nem adunk. Lecsökkent a versenyzők száma, viszont hogyha 91-től számítsunk, mert 91-től van nekünk kimutatásunk. Tehát, ugye, azt az elején elfelejtettem mondani, amikor ide kerültem fistanárként, akkor kezdtem kutikálni ott a szekrénybe, ahol van most is az irodánk, és akkor megkaptam ezeket a régebbi maradványokat, amik maradtak, mert nem tudom, valószínűleg voltak eredmények, leírt eredmények versenyekről, de kevés maradt meg. Na, ami volt, azt szépen összeraktuk, utána pedig gondolt arra, hogy minden 4-es évben, és itt van 2 iratcsomó, az összes versenynek, az összes versenyzője, meghívók, jóváhagyások, minden bele van téve, és 91-től van nekünk kimutatásunk igazság szerint. A 91-től, hogy a mai napig számítsuk, akkor úgy van, hogy a mai nap kivétel mai napon kívül 362,6 versenyző volt átlagosan, tehát hogyha átlagolunk.
Mert volt olyan, amikor 840-nel voltunk 2001-ben, de volt, amikor 2021-ben csak 143-an voltunk. Az volt a legkevesebb, a 143, és a 840 volt a legtöbb. De volt olyan is, amikor 681-en voltunk, 614-en, 1995-ben 448-an, tehát így változott azért, ez befolyásolt az időjárás is, meg egyéb is. Na, tehát itt a motivációról, tehát annyi, hogy most már egy kicsit áttértünk erre a pozitív motivációra, és most itt tartunk. Épp testben, épp lélek tartja a mondást, de errefele jövet arra gondoltam, hogy ezt a mondást ha meg lehet fordítani, épp és erős lélekkel ahhoz, hogy ilyen időben is ilyen erősen tartsák a testet. Úgyhogy én nagyon szeretném megköszönni elsősorban a gyerekeknek, a szülőknek, a pedagógus kollégának és mindenkinek, hogy ilyen erős lelkeket és erős testeket tartanak és tartottak ma is. Úgyhogy gratulálok mindenkinek és elismerésemet fejezem ki a mai teljesítményért. A diákok díjazását követően a meghívottak az elmúlt 50 évről beszélgettek. Díjazták azokat a nyugdíjba vonult tanárokat, akiknek nagy szerepük volt a verseny elindításában, illetve a munkásságukkal hozzájárultak a futóverseny sikeréhez. Díjazták a jelenlévő Kövér Sándort, Barta Imrét, Dimény Jánost, Kodolányi Andrást, valamint Farkas Csaba Istvánt. Ezt követően Dénes Elza felolvasta Kolumbán Attila tanár levelét, aki éveken át szervezte az Erdővidék Kupa futóversenyt. Köszönöm szépen a megtiszteltető meghívást, de most jöttem haza egy temesvári egyetemi találkozóról, és nem fér vele még egy baróti út is. Tisztelettel köszöntöm a találkozó valamennyi résztvevőjét, a szervezőjét és az érdeklődőket egy ilyen nagyszabású 50 éves jubileumi rendezvényen. Az Erdővidéki Kupa mezei futóverseny kiemelkedő jelentőségű rendezvény volt mindig is a baróti, az erdővidéki iskolák, valamint a Szentgyörgyi Sportiskola számára. A szervezés lebonyolításában, eredményhirdetésen, díjazásban aktívan vett részt az iskola pedagógusai és nagyon sok városi támogató, aki szívén érezte az atlétikát, a futást és a sportot. Az elődöktől megörökölt hagyományos futóversenyt a 80-as években egy évtizeden át szerveztem meg, és egy igazi őszi futófesztivál teremtettem belőle. Az akkori testnevelő tanárok, munkatársak és szülők támogatásával. Nagy öröm számomra, hogy köszönhetem a rendezvény résztvevőit, kívánok nekik tartalmas időtöltést és sportélményeket. Hajrá Barót, hajrá Erdővidéki mezei futóverseny, Kolumbán Attila, Magyarország! A futást meg lehet szeretni, sőt, amikor az ember már többet fut, akkor szeretem majdnem, hogy igényli a futást. Emlékszem én arra, amikor többet futottam, például egyetemi évek előtt készültem az egyetemre, rendszeresen, napi rendszerességgel futtam.
azokon a napokon, amikor nem mentem futni, rendesen rosszul éreztem magamat. Tehát ez addig nehéz, amíg az ember kialakít egy rendszert, amikor ezt rendszerített, akkor már nem nehéz. Utána pedig már rendesen kívánja a szervezet el a mozgást, a futást. Úgyhogy azt tudom mindenkinek mondani, hogy neki kell alni, futni kell, napi rendszerességgel. Nem számít, hogy hull az eső, süt a nap, fúj a szél. Hogyha nekiállunk, akkor azzal jót teszünk magunknak.